Íme a kis DJI Neo FPV set, itt a Google Zen 3, itt a remote controller, itt van maga a Neo, itt pedig a töltőhubban a két pót aksi. Jelenleg ennyi bőségesen elegendő arra, hogy elindulja gyakorolgatni. Annyi a lényeg, hogy ha összepárosítjuk legelőször őket, akkor kövessük az app utasításait, ne össze-vissza kapcsolgassuk ki be, hanem mindig abban a sorrendben kezdjük el, ahogy ő felajánlja, mert én igazából csak ezzel szoktam, hogy előbb bekapcsolva a Neo, aztán a szemüveg, aztán a kontroller, és akkor nem találta. Hogyha megfelelő sorrendben kezdtem el csinálni, akkor hopp, sikerült. Egyébként minden mást meg lehet találni a neten, rengeteg videó van már erről, ezzel nem is fárasztok senkit. A második Neo reptetésemnél már nagyon bátor voltam, és az egyik kedvenc csavargó helyemre, a kihalt vasútépítésre vittem el, hogy egy kicsikét más perspektívában mutassam meg ezt az építkezést. Remélem sikerült. Igyekeztem úgy bejárni a bejárható helyeket, és lehetőleg a legóvatosabban próbáltam repkedni a kihalt építkezésen. Fantasztikus manőverek, szinte Luke Skywalkernek éreztem magam, aki berepült a halálcsillag egyik aknájába. Nagyon cool. Na jó, ez némileg ironikus persze. Ez a kis Neo egyáltalán nem tudja visszaadni az igazi FPV érzést. Igaz, valószínűleg nem is nagyon vagyok még erre felkészülve, majd valamikor később. A képeken azért látszik, hogy eléggé előre haladott állapotban van az állomás, tehát lehetséges, hogy ténylegesen tudják tartani az évvégi határidőt. Minden esetre azért nem tűnik annyira borzalmasan elhanyagoltnak. Úgy tűnik, a kínaiak alkalmaztak egy organikus állomástámasztó pillért. Érdekes. Ez a hátsó megforduló rész valószínűleg a teherszállítás miatt kell majd, hogy a kamionok vagy teherautók megforduljanak, ugyanis ez a vonal leginkább teherszállításra lesz használva, úgy mellékesen esetleg utasszállításra is, de a fő cél a tehervonatok. Ennyi lett volna már a drónreptetés a kihalt vasútépítésen. Remélem hamarosan találkozunk. Sziasztok!